Ha szeretnél menő és olcsó játékokat, akkor csekkoljátok le a g2.com-ot, a link a leírásban. Sziasztok! Csekkoljátok le most a shopomat a különleges PGT és Danis termékekért, és akár most engem is megkaphatok, hogyha szeretnétek. Link a leírásban! Vagyunk egy következő Minecraftos videóban, és sziasztok! És most ebben a videóban bizony nem más lesz, mint egy barátunkat meg fogjuk trollkodni eléggé durván a Minecraftban, de akárhogy, ugyanis be fogunk törni a házában, és kiadjuk magunkat valamilyen szinten betörőknek, és ilyesmi, és hát szerintem eléggé a szívbaj fog rájönni, szóval kezdjük is bele! Még viszont mielőtt belekezdenénk, nagyon-nagyon fontos, hogy mindenki dobjon 3-ra egy lájkot, amíg elszámolok 3-ig, szóval 1, 2, 3, és hogyha most még nem dobtál egy lájkot, akkor az nagyon nagy baj, szóval dobj egy lájkot PLS és iratkozz fel a csatornámra, mert még mindig a nézőimnek több mint 70%-a nincsen feliratkozva, szóval légy szíves, srácok, iratkozzatok fel, köszönöm! Na jó, srácok, este lett, direkt megvártam, hogy azért mégis csak ne nappal törjünk már be, ez milyen már, jaj. Oké, ott nyitogatja az ajtót, ahogy látom. Vagy most mi van? Nem tudom, hogy mi van, aha, itt jön be, oké. Jól van, jöjjünk akkor, szerintem itt törjünk be, jöjjünk innen, beszentem hátulról. A lényeg, hogy game módban leszek, hogy még jobban tudjam azért trollkodni, és hogy azért, és hogy mégis azért ne legyen annyira, hogy mondjam, uralmas, hogy én csak itt tizélek, bujkálok meg ilyenek, hanem mégis csak durvábban tudjam egy kicsit trollkodni. Szóval, ja, hol van? Ott van, oké. Jól van, azért arra is kell figyelnem, hogy nehogy észrevegyen minket. Tehát, hogy ja, valahogy úgy akarom, na jó, csináljunk fel. Jaj. Oké. Jól van, azt hiszem, hogy nem vett észre, nagyon remélem. Jó, bebújtam ide a sarokba. Oké. Itt nincsen senki, ahogy látom, szóval ide rakunk mondjuk egy ilyesmit. Jó, ide rakunk egy ilyen ilyesmiféle dolgot, oké. És mondjuk belerakunk, mit rakjunk bele? Rakok bele mondjuk egy kis méregpotit. Ebben meg mondjuk rakok egy kis nyinat. Jó, oké, reméljük, hogy ez így elég lesz, reméljük, hogy ez így jó lesz. Mondjuk csináljuk, így nagyon jó. És szerintem, hú, mit csináljunk, bújjunk el ide. Oké, és mondjuk, na várjátok, hogy bírnám ezt? Jól hallom, hogy valaki kín van? Nem tudom, érdekes, na mindegy. Hogy bírom nézni? Így mondjuk bírom nézni, oké, és valahogy látom, aha, bejön. Jó, ez micsoda? Jézusom! Gyorsan, na hol van valami regeneráció, Pati? Nem, mi ez? Mire kettő? Jézusom! Oké. De nincs itt van senki. Oké, jó, most menjünk egyel feljebb. Oké, jól van, azt hiszem, hogy oké, megvan. Menjünk egy kicsit. Jaj! Itt van egy, van kettő bábuféle dolog, oké. Jó, itt meg fent, ez mi ez itt fent? Ez mi ez a cusz? Találjátok be, menjünk majd itt körbe, de jó, ez az. Na jó, van, oké, nem tudom, hogy ez itt miért jó. Mi lenne, hogyha mondjuk raknánk ebbe TNT és ilyen kocsit? Ajaj, kezdve, hogy hallom, lenne nagyon mászka, jó? Na várjátok már. Ez mozogni fog? Oké, ez ahogy látom, nem annyira durva, de mondjuk így. Ha ezt elkezdem mozogni? Ez mi volt? Halló? Jaj. Mi volt? Oké. Gyors menjünk arrébb ez innen. Halló? Ez ki volt? Hogy ne? Hol ment? Ajaj. Halló? Ajaj. Oké. Halló? Oké, élek. Hol volt? Mi van? Oké, nem be... Azt mondom, észrevett minket, de nyugalom, tehát nyugalom, nincsen semmi gond. Oké, jól van. Jó. Álljon meg! Felmentem, oké. A srácokom, úgyhogy nem tudnátok, hogy ez az irányítóval tudok itt tépézni lefel, szóval király. Hú, Istenem. Ki csoda? Senki! Nem vagyok senki! Jajaj. Jajaj, ott van. Jó, kifejszóval rendben van ez. Jós, oké, befettem magamat.
Befettem magamat, így elvileg nem nagyon fog engem észrevenni. Forrogatnál? Megpróbálom így izélni. Jaj, oké. Kicsi, neked csak a kombinzon, drága volt. Ja, Istenem, szegény. Szegény, nagyon kitoltunk vele. Na jó, oké. Szívassuk még egy kicsit tovább, aztán meg odaadjuk neki a jutalmát, ami nem más lesz, mint 1000 darab gyémánt, szóval. Ja, azért bőven fog kapni. Ebből az 1000 gyémántból akár új házat is tud majd venni, szóval. Ja, de nem baj, azért előtte egy kicsit szivatgassuk meg. Na, menjünk mondjuk le és vegyük fel munkat. Mondjuk nem tudom, hol lehet? Várjatok már amúgy. Á, nem, mindegy, oké. Na, hol van, keressük meg. Valahol lent hallom. Mit keres kint? Vagy... Aha, ott van fent. Mit csinál? Nem tudom, hogy mit csinál, de oké, jó. Mi lenne, hogyha mondjuk beraknék ide... Mondjuk itt érdek egy ide az ajtóba. Itt nem hiszem, hogy nagyon könnyen ki fog így jutni. Vagy legalábbis ki merne jutni. Jó van. Oké. Ezt most mire véljem, kedves fekete ruhás? Nem tudom, jó. Kicsoda. Menjünk be mögé. Mi van? Jó. Jézusom, mennyi TNT. Ajja! De! De! Ne! Fázol! Jaj, oké, menekülünk el! Jó, oké. Elmenekültünk. Oké, te titkos szoba van. Állott vagy! Betörés! Ez egy betörés! Ez egy betörés! Ott állj meg, ahol vagy, ne menj el, ne mozogj! Meg semmi! Na, nyugalom, oké? Hogy nyugodnék meg? Én csak egy betörő vagyok! Minden jó! Nagyon megnyugtatok a szemszépen, csak egy betörő! Nyugodjon meg! Nem nincs mitől félnie! Mit csinál? Mit csinál? Mit csinál? Hol az ajtó? Meghalok itt! Nyugalom! Ismerős a nyugalom? Nem! Hol? Mi kell menjünk fel, hagyjuk itt! Ismerős a hangja, kedves nem. Robló! Nem ismerős. Ajaj. Hol van? Nem bújj el! Már felrobbantott a házamat! Menjünk ide fel, jó, oké. Oké, mivel kéne még megszivatni? Azt gondolom, hogy már szerintem kezdi sejteni ki vagyok, ez így nagyon nem lesz jó. Na jó, mi lenne a végére, hogyha mondjuk... Jó napot kívánok, miben segíthetek? Hello! Jó harcolás velük! Hát engem nem fognak sebezni. Hogy van amúgy? Jó, ha szólíthatom úgy, hogy Dani. Milyen Dani? Nagyon hasonlít a hangját. Nem mondanám, hogy kedves barátom hangjára. Aki éppenséggel Dani-nak hívnak! Jó, remény, ez nem ér! Ez nem ér, én nem Dani vagyok! Befolyik a víz a pincébe! Hol van? Hol vagy? Hol vagy? Ki van rabolva? Haha! Na jó, oké, mindegy, szerintem ezt így hagyjuk. Na, figyelj, gyere fel! Hol fogunk a barátnőnek, hogy kiraboltál? Oké, szóljál, nyugalom, de amúgy felrobbant az egész házad, nem baj? Hát nem így vagy, de most erre mit mondjak, most hol kellene tenni? Jó, gyere ki, nyugi! Úgy is kifizetted, mert feljelentem! Milyen én egy rabló vagyok, nekem nem kell kifizetni semmit. Hát, a rablókat is kell fizetni, és feljelentik, nem? Nem, gyere ki a ház elé, Nem kellett, nézd meg! Jó, szép nagy ház! De figyelj, nyugi! Legalább a bábuk nem robbantak. Nézd! Szia! Igen! Hello! Szia, Ned! Miért kellett te már el? Nem volt vicces? Nem! Szerintem nagyon vicces a volt. Házra? Még így is hallom, még! Jó, nyugi, nem kell megijedni.
Nincs sok, semmi gondra. Figyelj, hát örültem igazából, hogy ez egy prank volt, tehát megvicceltlek csak, szóval... Szóval örültem, hogy benne voltál a videóban, szia! Hello! Hello! Nem, nyugi, vicceltem, na figyelj! Tudom, hogy nagyon rossz minden, és igazából arra gondoltam, hogy megleplek téged egy kis ajándékkal, szóval tessék itt van jó sok gévent! Parancsolj! Ebből tudsz akár ötször ekkora nagy házat is venni. Uh-huh. Tetszik? Uh-huh. Szívesen! Ez a ház volt, mutatom, de akkor legalább robbantjuk már fel a többi tényeket. Jézus, a ház! Oké, jól van, hát figyeljetek! Akkor... Szerintem már holnap költözök is, holnap házamat úgy nézem, minden majd gyere el, na! Sziasztok, én megyek házakat nézni! Hello! Hát srácok, oké, jól sikerült a prank végül is, oké, kicsit megvicceltük. Jó, remélem, hogy tetszett a videó, hogyha igen, akkor dobd ki a like-ot mindenféleképpen, és köszönöm a csatornám, meg minden. És következő videóm kezdődik a Dani Minecraft nevű csatornámon, ott találkozunk, én Dani voltam! Köszönöm a figyelmet, sziasztok!